Oda és vissza, és oda és vissza. Hát ez egyszerűen fantasztikus, ez működik. Amióta nézem a Marvel filmeket, azóta a kedvenc szuperhősöm mindig is Vasember volt. A vele kapcsolatos gyűjteményemből viszont a sisakja hiányzik, ami egy drága mulatság lenne. De nekem még régebbről van egy Mindstorm Lego szettem, amiből nem csak hogy egy működő sisakot tudnék csinálni, de esetleg még viselhetőre is el tudnám készíteni. De ez egyáltalán lehetséges? Nos, nézzük meg! Még előtt megépíteném ezt a sisakot, azelőtt egy dolgot megcsináltam, méghozzá azt, hogy szortíroztam az alkatrészeit a szettnek. A 2 elektronikus alkatrész, amit fogok használni, az nem más lesz, mint ez az oldalmotor és ez a főagy rész, hogy tudjam programozni majd a motort. Kezdésnek szerintem egy kisebb működő sisakot fogok csinálni, ami szimplán úgy fog működni, hogy fel lehet majd így nyitni az előső panel részét, és igazából majd csak utána próbálom megcsinálni olyanra, hogy fel is tudjam én ezt venni. És hát őszintén így elnézve nem tudom, mennyire lesz lehetséges egyáltalán így viselhetőre megcsinálni, úgyhogy még működjön is, de ezt majd meglátjuk. A kisebb sisak összerakása során az volt a terv, hogy az oldalmotor köré építem a sisak részeit. El 1 óra tervezgetés után valami ilyesmi formát tudtam kihozni igazából. Igazából ezek a piros rész, ez itt a szeme. Tehát ez a kékes kis szemrész igazából. Valahogy így próbálom majd most lehozni az egészet, egy kicsit összébb zárni, mint ahogyan ugye a sisakon van. Utána szerintem már megpróbálom valahogy megcsinálni a külső részét is az egész sisaknak. Nos, hát sok óra újratervezés után igazából valamennyire el tudtam készíteni szerintem, így néz ki előről. Igazából így valamennyire el van készítve. Még van egy pár elemem, amikből szerintem tudok még valamit esetleg így csinálni rajta, vagy úgy esetleg javítani rajta, úgyhogy azt szerintem gyorsan most meg fogom csinálni. És utána jöhet ennek a nyitós résznek a leprogramozása. Ez volna itt igazából így az elkészült vasember sisak, amit lényegében úgy csináltam meg, hogy nem lehet felhúzni, viszont működőképes. A sisakon próbáltam a lehető legjobban kihozni minden egyes részletét a valódinak. Bár a színek miatt lehet jobban hasonlít az Avengers Ultron korszakos film Stark robotok fejére, mégis szerintem sikerült eltaláljam a kinézetét. És igazából ugye bár így még fel is lehet nyitni, na most ez a része még nincsen megcsinálva, tehát még így magától nem tud felnyílni, csak hogyha én így nyitom fel. Viszont most ezt fogom megcsinálni. A programozás során a Mindstormhoz külön erre a célra készített programját használtam. Lényegében úgy csináltam meg, hogy a Mindstormhoz tartozó brickrész gombjaival lehessen majd fel és lenyitni a sisak arcrészét. Nos, most lényegében állítólag, hogyha feltöltöm rá a programot, akkor működni fog. Ezek is jó, felnyílt. Most állítólag, hogyha én ott megnyomom jobb oldali gombot, akkor egyébként vissza kell, hogy csukódjon az alaphelyzetbe. Ezt most meg is nézem, hogy ez hogy fog működni. Semmi. Jó, hát van itt egy kis probléma, nem fog lenyílni, csak szerintem akkor, hogyha igen. Szóval csak akkor nyílik vissza, hogyha leállítom a programot, ami hát őszintén nem a legjobb, ezt valahogy orvosolni kellene gyorsan. Na most állítólag valami úgy volt elállítva, ami miatt nem engedte. Jó, hát ez se volt túl jó. Akkor megpróbálom újra csinálni. Na most állítólag, hogyha rátoltam a programot kezdésnek, akkor semmit nem kell csinálnia.
Oké, ez már egy jó kezdés. Oké. Most, hogyha megnyomom a bal gombot, akkor felnyílik. Jó? Jobb gombbal visszanyílik. Újabban egy kávédarálót sikerült csinálni belőle. Mindjárt gyorsan olvasoljuk ezt a problémát is. Na, ballal föl, jobbal vissza, ballal föl, jobbal vissza. Na, király, fantasztikus. Hogy most ezt sikerült megcsinálni igazából, ez mind szép és jó, viszont én arra gondoltam, hogy feszegettem tovább a határokat, és mivel még azért maradt egy kevés alkatrész, esetleg megcsinálni olyanra, hogy még viselhető is legyen, és még működjön is. Ehhez viszont sajnos szét kell szedjem ezt a bizonyos sisakot, amit csináltam, de őszintén szerintem, hogyha jobbra sikerül esetleg a felhúzhatós verzió, és még esetleg működőképes is lesz, akkor ezt nem fogom bánni. 2000 years later. Miután szétszedtem a kisebb sisakot és újra szortíroztam az alkatrészeket, utána hozzá is láttam a viselhető verzió elkészítéséhez. Ennél elsősorban a sisak keretét csináltam meg, és csak utána lett meg a többi része. Nos, körülbelül 2 óra készítés után ezt hoztam össze. Így első ránézésre nem biztos, hogy nagyon hasonlít egy vasember sisakra, sőt, lehet, hogy egyáltalán nem. Meg tudtam oldani, hogy felnyitódjon az előső rész. Emellett még fel is tudom húzni. És így néz ki rajtam. Következő lépésben viszont még, amit még szeretnék csinálni ezzel a sisakkal, az az lesz, hogy beprogramozom azt, hogy ennek is így fel lehessen nyitni a felső részét, és utána lefele ugye 2 külön gombnyomásra. Szóval erre most már rá van telepítve a program, és arra gondoltam, hogy ez technikailag működhet úgy, mint egy arc reaktor, úgyhogy ezt valahogy a mellkasomra kéne rögzíteni. Na most több Lego elem nem nagyon maradt, amivel ezt meg tudnám csinálni, viszont nekem van egy ilyen mellkas rögzíthetős kamera tartóm, ami pont jól beleillik ez a brick rész, úgyhogy na most őszintén nem tudom, hogy ez el fog-e érni a sisakra. Remélhetőleg igen. Úgyhogy akkor sisakot fel. Na nézzük. Van egy kis baj. Szerintem rossz gombot nyomtam megkezdésnek. Próbáljuk meg újra. Jó, az egyik gomb semmit nem csinál. A másikkal viszont egy spring lock mechanizmust tudok aktiválni, nagyon szeretném. Szerintem itt ezt a programot gyorsan újra kellene csináljam. És felnyílt? Oda és vissza, oda és vissza. Hát ez egyszerűen fantasztikus, ez működik. Szóval összességében egy működőképes, méghozzá viselhető vasember sisakot tudtam készíteni. Na, várjunk csak egy kicsit. Őszintén megvalva az előző sisak dizájnnal nagyon nem voltam megelégedve. Eléggé el lett rontva. Úgyhogy csináltam egy újat, és ezt sokkal jobbra megcsináltam, mint az előzőt. Megpróbáltam tényleg már a lehető legjobban eltalálni az arcmaszknak a kinézetét. Mindemellett így valahogy a körvonalakat is megpróbáltam egyre jobban lesimítani, egyre inkább elérni azt a célt, hogy hasonlítson egy vasember sisakra. Emellett még egy másik motort is használtam hozzá, ugyanis így jobban meg tudtam azt oldani, hogy a sisak hátuljára tudjam vinni a motort, és így ezt a felnyitós vezérlésnek a részét is. Mivel itt a tetején nagyon csúnyán nézett ki az, hogy ott van ez a motor, ezért először azt gondoltam, hogy ezt az oldalmotort viszem hátra, nem jött be, úgyhogy inkább a másik fajta sima motort használtam. Ez abból a szempontból is jó, hogy hátrébb viszi valamennyire a súlypontot, és ezért sokkal könnyebb viselni, sokkal jobban ott marad a fejemen. Összességében jobban meg vagyok elégedve ezzel a verzióval, és szerintem nagyon jó lett.
Így ezen kívül más nem igazán tudnék változtatni szerintem már a sisakon, és szerintem ez a legjobb verzió, amit lehetett ebből kihozni. Ha esetleg tetszett a videó, és szeretném még ehhez hasonlót látni, ne felejtsd el egy lájkkal és egy feliratkozással ezt kimutatni. Mindezek mellett írd le a kedvenc Marvel szuperhősödet a kommentbe, és találkozunk a következő videóban. A viszontlátásra!